regular activities that we have, healthy people, sitting, standing, moving and so on, they are somewhere between 1 to 5% MVC. MVC stands for maximum voluntary contraction. Tehát ez a pár százalék is, ha 1 és 5%-ban húzódik össze, tehát nem nagy. So in other words, a normal activity of the muscle is about 2%. Tehát így általánosan elmondhatjuk, hogy mondjuk a 2%-ban aktív az izmunk. 98% of any basic function is done by something else, and that something else is the, whole tensional integration, which is the tehát a tevékenységünk során 2% az, amit az izom végez, a 98%-ot pedig a szervezetünk összessége, hogy össze van rakva. So that's why from the perspective of training, like 1-2, so that any kind of lifts or repetitions and so on, from that perspective, they don't make sense. Tehát ebből a szempontból a tréningnek nincs értelme. But on the other hand, right, if you look at it from a different perspective and say, okay, we need a certain level of the person on the positive side, right? So you see, that will be the personal contribution, a certain sense of, presence, achievement, engagement, and so on. Which are the important, overall personal qualities in that sense. So to this, the answer would be on the yes side, right? And then finding the balance between the two, how much is what. Tehát a másik oldalról nézve azt, hogy dolgozzon, sikereket érjen el, eredményeket érjen el abból a szempontból, hozzájáruljon a saját fejlődéséhez, abból a szempontból meg egy pozitív dolog, hogyha sportol. So in that sense, the idea that fascia needs help is misguided. Tehát ebből a szempontból az egy félreértés, hogy a kötőszövetnek segítségre van szüksége. Because if you look at the whole thing, right, is that for every muscle fiber, like fiber, you have thousands of the surrounding collagen fibers. Tehát minden egyes izomrostja több ezer kollagén, tehát kötőszöveti rostjuk. And again, don't forget that the term fascia is just a universal label. Tehát ez a szó, hogy fascia, csak egy ilyen általános címke. From Brigitte's translation, so that you get some native language thing, right? See, if you look at this one, right? So this is an illustration that everything, right, that the muscle fibers are infrequent embeds into the fascia network. Tehát ugye ez megmutatja, hogy az izomszövetek igazából ritkák és be vannak ágyazva a kötőszövetbe. Because if you look, you see this is skin, fat, muscle and so on. Ugye itt van a bőr, zsír és a többi. But what is a muscle, right? De mi is az izom? Muscle, as an organ, has the Az izom, mint egy szerv, myopart, van egy mió része, which are the fibers, amik az rostok, but fibers are wrapped and penetrated and integrated into the de ezek a rostok mind be vannak ebbe a míziumba bugyolálva, és az köti össze őket. Endo, epi, peri, all this kind of myzium. Tehát ilyen izékbe. So fibers are there, they're embeds into this continuous thing. So the same thing, is fat fascia? The same way, yes, the fat has a adipose
fascia at the network itself, right? So you see that's the network itself, and it has the specific adipose cells embedded there. Tehát a zsír is egy ilyen kötőszöveti hálóban levő zsírdarabkákból áll. You know, muscle is the fascia where it has specific muscle cells embedded into there. Tehát a izom is egy kötőszöveti háló, amiben izomsejtek vannak beleszőve. Bone is a fascia which has specific hydroxyapatites embedded Tehát into a it. csont is egy fascia, amiben bizonyos ásványok vannak beágyazva. So that's why they have this continuous name. So that's the thing is to understand that from skin to bone is a continuous mesh. Ezt kell megérteni, hogy a bőrtől a csontig egy folytonos háló van. You see, just the way how the science was built in the 20th century, it was built around the highlights. Tehát csak ugye a tudomány a 20. században About the specifics, not about the commonalities, but about the specifics. azok mindig ugye a címszavak, a különbségek köré szervezték a dolgokat, nem pedig a közös So people dolgok were köré. not interested what's in common between the fat, muscle and bone. Nem azt nézték, hogy mi a közös mondjuk a zsírban, a izomban és a csontban, They were interested in what's the difference between them. hanem a különbséget nézték. Because obviously if you are biochemist or if you are coming from pharmaceutical angle, you're not interested in the commonalities. Mert nyilván, ha te mondjuk gyógyszerészettel foglalkozol, biokémiával, akkor nem a közös dolgok voltak az érdekesek neked, You're interested in differences, hanem a in különbségekben. specific chemical markers and so on. That's what you're interested in if you're coming from the biochemical and pharmaceutical angle. Vegyi jellegzetességeik voltak érdekesek. But since that part defines our, since that's the physiology and so on which, everybody learns, És mivel ez az a élettantudomány, amit mindenki tanul, it has this bias. ezért benne van ez a torzítás. Plus, the problem is that you see these are fantastic 3D animations by Gumberto. Ugye ezek a Gumberto úrnak a szép 3D-s animációi. Now, he did all this stuff privately, Ugye ezt ő saját maga csinálta. He used to be the head of French Association of the Plastic Surgeons. Ilyen plastikai sebész szövetség elnöke volt Franciaországban. And he just loves, after semi-retirement and retirement, he really wanted to, once the endoscopes appeared, that he was able to see all that, and then he was invested in 3D. Tehát így visszavonulása környékén saját maga beruházott ebbe, hogy ezek így elkészülhessenek. But before the computers, there was no way to make sense out of it. De a számítógépes ábrázolás elterjedése előtt ezt nem lehetett megtenni. See, don't forget that even 20 years ago, the computers that were able to process this type of stuff were maybe in a handful of universities in the world, Tehát ne felejtsük, hogy még 20 éve is azok a gépek, amik ilyen animációkat tudtak csinálni, az egy tucat egyetemen lehettek. So in that sense, it's not a surprise that all these common things were removed, Because, there's nothing interesting there. Így nem is meglepő, hogy ezekkel a közös dolgokkal nem foglalkoztak annyit. So that's exactly the difficult part to understand that we are looking at the commonality. Tehát ez a nehéz része, hogy megértsük a közös dolgokat. And all the language that we have, everything is shifted the other way. És maga a nyelv is, amit ezen a területen használunk, megváltozott egy másik irányba. Again, 20 years ago saying well, we are going to strengthen joint capsule or ligament, it sounded like you were an absolute moron who never went to school, Tehát ugye 20 évvel ezelőtt, ha olyat mondtál, hogy egy izületi tokot vagy egy inat erősítesz, akkor teljesen bolondnak néztek, akik soha nem járt iskolába. As the sign of
like complete illiteracy. Ez egy olyan volt, mintha annak a jele volt, hogy teljesen műveletlen vagy. Because anyone who is remotely literate Mert aki a legkisebb mértékben is tanult volt, the contractile elements, tudja, hogy az összehúzódó elemek, the contractile, right? The one capable of voluntary contraction, they are only inside the muscles. tehát ők akkor tudta, hogy ezek csak az izmokban vannak. So, they are the only ones generating force. That's it. Az egyetlen, aki erőt képes kifejteni. So, anything else cannot be strengthened. Tehát más nem lehet erősíteni, ugye, csak ami erőt képes kifejteni. Those were all considered the passive tissues which are being pulled by the muscle. Ezeket mind passzív szöveteknek címkézték, amit csak az izom tud mozgatni. And again, don't get me wrong, I mean, this is still a mainstream thought. És nehogy félreértsétek, ez a mai napig ugye a fősodornak a gondolata. The whole fascia thing is kind of growing, getting more people in, but it's very far from being the mainstream understanding. Tehát, és félreértés ne essék, ez a fascia dolog, ez még mindig a fősodornak ugye a mellékvizén elvesz, tehát még nagyon nem általánosan elfogadott. And again, even majority of the people who use the term fascia, what is going to be? Myofascial release. Tehát még azok is, legtöbb ember, aki a fasciát ugye használja, azok mindezt a miofascia föllazítást ról beszélnek. So it's all within the same logic. Release. Tehát ez a régi logika alapján van még. Extra mobility. Ugye lazítsuk föl, adjunk túl nagyobb mozgékonyságot. So it takes time. Ennek időre van szüksége. You see, historically they tend to put like, the beginning of the scientific century about the year 20, right? So you see like the 9 or approximately, right? So you see the 20th century really started like in the 1950s. Tehát a tudományos év 1950-60. No, 1916, right? So you see that's the true beginning of the science of the 20th century. Tehát a 20. századi tudomány az valójában 1960 környékén kezdődött. So I only say 1920s were the real beginning of the new waves of that's what became the mainstream, the new ideas which came up in the first 20 years. 1920? Először az 1916 volt. 16, not 60. Okay, okay, that's why they didn't match. Yeah, good. It is 1960 or 16? 16, okay. Well, because you see, for instance, relativity, quantum physics, and so on, that's 1920s, right? But the things were kind of discovered a few years before. Just thinking what happened in 1960, microchip maybe, so okay. That's the beginnings of potential, let's say, for the 21st, right? So that's why there is this special conversation of the year 2020, right? So it's like, once you get past That's the another 20 century, yeah. the early beginnings which were brewing, in the sidelines, they gradually supposed to become the mainstream, right? Hopefully. Jó, tehát mi röviden, tehát ugye a tudományos évszázad előző, a 20. az nagyjából 1920-ban kezdődött, akkor történt jó pár áttörés, és ugye ebből is azt lehet remélni, amit nekünk ugye fontos, hogy a következő években remélhetőleg ez is átkerül ugye az oldalvízről a fősodorba majd, ugye. Okay, so that was the questions from that corner. So I got maybe carried away with. So do we need any questions from this corner? A terem másik feléről kérdés. Okay,
So, let's go on. Akkor menjünk tovább. Okay, but then to your question, we kind of moved into the thing that we actually wanted to get anyway, right? Oda vittek így is, úgy is a kérdéseid, amiről beszélni szeretett volna. And that's really bringing us closer to the practicalities. És ez közelebb visz minket a gyakorlatias dolgokhoz. And what I want you to see, and that's always easier to see it on someone else's channel, and especially on the pictures. Igen, ez amit szeretne itt mutatni, és amit általában könnyebb más gyerekén, és pláne képeken észrevenni, mint a sajátunkon. So the point is really that, right, is that where is the leading challenge? Is it the deformity, is it the stiffness, is it the spasticity, or is it the actual disconnect and weakness? Tehát mi is itt a fő probléma, a merevség, az, hogy nincsenek kapcsolatban, vagy a gyengeség. And you know, if we keep going there, right, so you see this Wow. yeah, but again, what is this, right? Nézzük meg, mi is ez igazából. That's the weakness. You see, that's the point. If you look at the ordinary people, you cannot even imagine that these things could exist and actually be like within the individual's range of comfort. Tehát ugye így egy magunkról el se tudjuk képzelni, hogy ez valakinek a komfortzónáján belül van. So when you're asking about the weaknesses is range. Tehát a gyengeség az egy zóna. And you see, this is, for instance, the observation of the heel, right? Itt például a sarkat figyelhetjük meg. So that's my main message always. Ez a fő üzenetem. You have the reality has two sides. A valóságnak mindig két oldala van. When you're being drawn to one exclusive, picture, oh wow, this is the Achilles, this is the short Achilles which is drawing. Ha egy képet mutatnak neked, ami azt mutatja, mondjuk ez Achilles rövid, és amiatt a sarkat elhúzza, I have problems with this concept. akkor azt mondom, hogy ezzel problémám van, ezzel a megközelítéssel. Because when I see that this heel buckling behind the bones, akkor azt látom, hogy az a sarok ugye bebicsaklik a csont mögé, I would interpret it exactly the opposite. akkor én épp az ellenkezőjeként értelmezném. It's the Achilles that is trying to stay in line, keep some tensional connection to this otherwise weak and disconnected. Épp az Achilles az egyetlen, aki megpróbálja kapcsolatban tartani ezt a gyenge lábfejet, vagy sarkat. So, probably it makes sense, there's more of the disconnects. Probably it makes sense to get one more thing to clarify. I don't have... Valószínűleg itt érdemes még egy dolgot tisztázni. But you see, of course, once I bring the question of the super brain, amikor a szuperairól beszélek, and that if anything, that following the brain injury, the brain itself, tehát az agysérülés után az agy maga delivering the super performance. Szuper teljesítményt tud adni. Not the poor performance, but the super performance. Tehát nem szegényes, gyenge teljesítményt, hanem szuper teljesítményt. So you might ask, okay, if the brain is delivering such a super performance, like why the whole thing hasn't got fixed, and... Igen, nyilván kérdezhetett, annyira ügyes ez az agy, akkor miért nem működik mégis minden? No problems at all. És akkor nincs is probléma. And
My interpretation of the whole brain injury comes in a different way. Ezt az én értelmezésem szerint a következő. I look at it that the main challenge is actually the collateral damage. Én úgy nézem, hogy a fő kihívás alapvetően a úgynevezett járulékos kár. Tehát That happened to the, to the 3D print, to say so. Ami a háromdimenziós képet érte. Of the, fascia itself and the whole, connective tissue architecture. Tehát az ami az egész kötőszöveti hálót érte károsodásakor. So, because what is the brain injury event in that sense? Mert ebben az értelemben mi is a agysérülés? If you think about it, it's from the perspective of the body, right? Remember the way that the body is made. Most nézzük a test nézőpontjából. It's squeezing, into a very limited volume, you're squeezing enormous surfaces. Tehát nagyon kicsi térfogatba hatalmas felszínű dolgokat zsúfolunk bele a testben. Just if you visualize this idea, in this 3 square meters of the surface, tehát itt 3 négyzetméter felszín alatt, if we unfold it, ha ezt mind kihajtanánk, the total network of collagen that you have, tehát a teljes kollagén hálózat, ami bennünk van, is like a square kilometer. az egy négyzetkilométer is meg lehet. It's 1 million square meters which is folded inside. Tehát az 1 millió négyzetméter, ami belénk van hajtogatva. So what is this? If this total hotel is 5,000 square meters, it's like 200 hotels. Tehát ugye az olyan, ha ez mondjuk a szálloda mondjuk 5000 négyzetméter, az 200 ilyen szálloda. And that is, to make this work, it's organized in this kind of really fine connections, all sorts of membranes which are being like that close to each other. És hogy ez mind működjön, ahhoz ezek a membránok nagyon közel egymáshoz össze vannak zsúfolva. If you look at the computer chip today, in like 1 millimeter, they put, like something like 10 layers there. Tehát ma mondjuk 1 milliméterbe a komputer csipeknél beraknak mondjuk 10 Which all réteget. have to perform separately as separate membranes. The moment you put some Coca-Cola in it, ami rétegeknek mind külön-külön jól kell működni, amint ráöntesz egy kis Coca-Colát, vagy keresztül fúrod, akkor már is. your layer interaction is lost. Ugye a rétegek közti együttműködésnek vége, és attól kezdve az a chip nem komputer. The same thing, capillaries, membranes and so on, it's a really like fine 3D print. Ugye ezek a hajszált csövecskék, meg membránok egy nagyon finom háromdimenziós nyomtatott dolgot képzelhetünk el. Ugye egy ilyen háromdimenziós printer, ami olyan divatos, az így rétegenként nyomtat ki tárgyakat, nagyon unalmas nézni. So, you ladies, you've all been through that, that's a 9 months of the 3D printing, Tehát ugye ezt hölgyek tudják, hogy egy 9 hónapig nyomtatsz valakit itt háromdimenzióban. És amikor ez megszületik, ez a háromdimenziós nyomtatvány, and suddenly it experiences simultaneously és ez a nyomtatvány akkor egyszerre the brain injury, so the power shuts down. Tehát ezt a agysérülést, tehát ugye mindegy lekapcsolják az áramot, ugye? That's a blackout, right? Tehát mint a kikapcsolna. At the same time, you can compare it to the earthquake. És egyidejűleg meg ugye azt a földrengéshez hasonlóan Tsunami. Jön a cunami. And a few explosions. És még egy-két robbanás is. At the same time. Egyidejűleg. That's the effect that emergency shutdown has on the
this 3D print. Ott ez a hatása ennek a vészreállásnak erre a háromdimenziós képre. And for the simple example that I gave you the other day, right, is that if when the electricity shuts off, you had food in the fridge. Tehát ugyanúgy, ha ugye áramszünet van és kaja volt a hűtőben, If they turn it on 2 days later, ha 2 nappal később visszakapcsolják, you can't eat it anymore. akkor az már nem lesz jó az a kaja. And then, there is lots of this equipment that has been operational at the same time. Some of it runs on gases, some of it runs on liquids, on electrolytes, like all sorts of Van egy stuff. csomó szerkezet, ugye berendezés bennünk, van amelyik gázokkal, van amelyik folyadékokkal működik. And some of this survives this shutdown relatively well, Valamelyik jól kibírja ezt a vészreállást, but some of it collapses. valamelyik viszont összeomlik. And then, once the channel comes up to life, suddenly there is an emergency situation again. És ugye amikor a gyerek az újra aktivizálódik, akkor ugye egy vészhelyzetben van. Because you have to maintain the oxygen saturation, otherwise you die. Mert fönn kell tartani hogy az oxigén szaturációt, különben ugye meghal. So that means that if we wanted to know it, but all of that super brain will immediately start recruiting everything that it can to provide the sufficient oxygen saturation. Tehát ugye ez a szuper, hogy így, amikor aktivizálódik, mindent megtesz azért, hogy a megfelelő oxigénellátást biztosítsa. The abdominal muscle will say, hey, Mr. Brain, we are here to, service the digestion. Tehát ugye mondja ugyan a hasizom, hogy hát mi azért vagyunk itt, hogy az emésztést We segítsük. can't work in this expansion mode. Mi nem tudunk így tágulni kifelé. Mr. Brain says, hey guys, override. If you don't start facilitating the saturation, there is no digestion anyway. Tehát ugye mondja neki a agy, hogy hát ha új parancs van érvényben, ha nem ezt csináljátok, akkor nem lesz több emésztés. They complain. They say, Ugye okay, panaszkodnak, de just csinálják. don't blame us when 3 hours later we have to eat, Csak ne hibáztass minket a 3 óra múlva, amikor enni kell. Because now it's going to be a reflux. Mert ettől kezdve ugye ez reflexé fog If we válni. contract that way, it's going to be suction. Hogyha így összehúzódunk, akkor ugye szívás keletkezik. And the intestines say, hey, what are you doing, guys? Are you crazy? Akkor a belek megmondják, hogy de hát mit csináltok, őrültek We are vagytok. smooth muscles. We are dependent on Mi sima izmok vagyunk, the external pump. szükségünk van a külső pumpálásra, And what are you doing? és mit csináltok ti? Hey, Mr. Brain, do you know? Agy úr, tud erről? Said, sorry, guys. Bocsi Why don't we gyerekek, put those chaps to service, the respiration? ha nem csinálják azok az izmok a légzést, akkor vége. Nothing left for you anyway. So, and that's how it goes. This recruitment, the emergency recruitment, because you need to breathe and so on and so on. But then imagine, especially if that happens in this artificial situation when the child is at, this kind of incubator, lying like this, getting all sorts of artificial foods and so on and so on. Ráadásul ugye ez egy mesterséges környezetben, inkubátorban, mesterséges táplálás mellett történik. So, of course, in this scenario, these are the early compromises which have rerouting, re-recruiting, and so on. And everything in the child's development is running in this very fine coupled, ways. Tehát így minden a gyerek fejlődése során így egymással szoros összefüggésbe zajlik ezután is. As you breathe against your weight, the ribs expand posteriorly, the posterior expansion of the ribs starts feeding the spine. Tehát ugye mikor lélegzel, mozognak a bordáid, hátul az mozgatja a gerincet. So that in turn facilitates the development of the vertebral column. Tehát ez stimulálja a gerincoszlop fejlődését.
You know, that translates into the new level of mobilities and the weight transfer because the growing body now has to do, you know, has greater loads. Ez lehetővé teszi a nagyobb súlyviselését, ahogy nő a test. So this, like, flattened, collapsed, destroyed, and otherwise damaged 3D print, is that what's the Tehát brain ez az once it wakes elaposodott, up of sérült, this blackout and looks at it, holy crap, you know, what am I supposed to do here, you know? tehát ugye ezzel a elaposodott, sérült háromdimenziós képpel kell ugye a szuperagynak valamit kezdeni, aki csak néz, hogy Atya Úristen, hát most mihez kezdjek ezzel. And then it becomes this complex thing that so stop, you know, you come to the pruning, where, you know, so it's like, you know, we have to do rerouting, this, it's an amazingly complex thing. És ez egy komplex dolog, ugye neki ilyenkor meg kell állítani a nyesést,